Meg írnak a tévévetélkedőről, ha legyen ön is milliómosról. Az micsoda? Tudod, kisfiam, az egy olyan vetélkedő, amiben megmérik a játékosok elektromos ellenállását. Áramot vezetnek a játékos testébe, és az átfolyó áram erősségéből meg a feszültség nagyságából kiszámolják, hogy hány ohm a játékos elektromos ellenállása. És ha nem elég kicsi, tehát nem lesz mondjuk 15 millióhm, az ellenállás akkor lekicsinyítik. Hogyan? Egy vezető ellenállását úgy lehet például lekicsinyíteni, hogy levágunk belőle. Ezért van a játékmester. Ő az István. A vágó István. Véres hentes köpeny van rajta, és egy hatalmas bárdal addig vágja a játékosból darabokat, amíg az ellenállás a millióhmnyi lesz. Ezért ez a címe, legyen ön is millióhmos.